Ott ültünk, csináltuk a munkánkat benne a munkaszobában, ez egy ilyen üveges verandaszerűség volt. És ezt csak látjuk, hogy mindenfelől jönnek fekete ingesek. És hát borzasztóan megijedtünk, és Klinda atya sehol. 60 anya, 60 lányával, a legtöbb nagyon szép kislányok, fiatalok. Kezükben ilyen ostorok voltak, bikacsekkek, ahogy azt mondták akkor. És ezeket a szép lányokat verték meg mást is csináltak. És nekünk sikerült megszökni. Egy ekkora kis pici fürdőszoba ablakon, így szegény anyukám kilógatott egy aranykarkötőt, és Wehrmacht katonák őrizték körbe a helyet. Eltette a karkötőt, elfordult, és mi kimásztunk azon a pici ablakon. És aztán elindultunk ott az estébe, és kopogtattunk nagyon sok helyen. Barátoknál, szomszédoknál, senki nem adott helyet. Azért vagyok itt, mert nagyon régen, egész fiatal lány voltam, nagyobb, mint te. Itt dolgoztam. Katonáknak vartunk ingeket, de ilyen kislányok nem voltak ám, mint te. Kicsit nagyobbak. Kicsit nagyobbak. Miért filmeznek akkor téged? Azért, mert ez, ami akkor történt, ezt sokan láttuk, de elmúltak az évek azóta, és sokan nem vagyunk már itt. Itt öreg bácsik, nénik előbb vagy utóbb meghalnak. De mindegyiknek van egy történet a szívébe, és azt szeretnénk elmesélni, hogy majd amikor ti nagyok lesztek, előveszitek, akkor fogjátok látni azt, hogy valóban mi történt. Tudod? Ez a nagyapám, és ez dédnagyapám a 48-as honvéd. Ő az. Itten már lefele előtt, tehát én itt apámmal vagyok Pesten, a Kelet-Ázsiai Múzeum előtt lefényképezünk, ott 19 éves voltam. És ez meg a fiam és én, amikor kicsi volt. Ez az újság, ez 928-ból van, amikor dédnagyapám meghalt, arról számol be. Ez volt a legutolsó 48-as honvéd. És akkor ágyútalpon akarták eltemetni nagyapát katonai pompával Pesten. Nagyapám kérte apámat, hogy menjen föl és intézze el, hogy ez ne történjen meg, mert szeretné a rituális vonás szerint eltemetni. Így is történt. Ezért nyugszik Máté Szalkán. Kergetjük a múltat. Igen. De nem tudjuk megtalálni a sírokat egyelőre, mert a nevek el vannak mosódva. De a gondok az hoz egy térképet. Egy késő délután egy újságíró megérkezett Pestről, és mondta, hogy Kunurat keresem. Azt mondta, apám, tessék, itt vagyok. Ránézett apámra, csak kérem, lehet, hogy jó helyen járok, lehet, hogy nem, én egy idősebb Kunurat keresek. Mondta, apám, van az is. És akkor jött nagypapa,
És akkor ránézett nagypapa, azt mondja, igen, igen, jobb a helyzet, én még egy idősebb. Az is van, kérem. És akkor megjött én nagypapa, csoszogva a templomból. Ez Rossel Sámuel. Igen, hát nem őt keressük. 1874, 917-ben. Nem őt keressük. 999-ben, 6 évvel ezelőtt voltam itt, de nem tudtam bejutni a temetőbe, a gondnok szabadságon volt. Úgyhogy ez most a második próbálkozásom. És talán az utolsó is, ha figyelembe veszem a koromat, meg egészségi állapotomat. Én apukám az elment, és úgy tűnt el, hogy soha-soha nem tudtuk pontosan, hogy mi történt vele. Ez volt maga drága apám írása. Kénytelen voltam átadni, nincs mód az öngyilkosságra, végtelenek tetsző, egy óra alatt véresre vert, lélegző húscafat, a pár óra előtt még hősiesen küzdő csapat, ránk borul az éj, egymás sebét kötözzük rongyát tépett fehér nemünkkel, csak hason feküdni, vagy legfeljebb feltérdelni tudunk, tábori konyhákat veszünk észre, poshat, lyukas, piszkos csajkákban, egy addig ismeretlen eledelt, vízben főtt búzát kapunk, undorodva, de legyőrjük a szokatlan táplálékot, a meggyötört test az egészséges gyomor jogait követeli, sorba állítanak, egy vasútállomásra vánszorgunk, vagonokba raknak, a tolvajtők elé 2 kéz szuronyos őr kerül, végtelenek tetsző utazás után, melynek egyhangúságát csak a változatos étkezés napjában 2-szer vízbe főtt búza eddig van. Ennyi maradt egy emberből. Ez Hanyas, Kuniákov. Ugye, hogy ez Kuniákov? Ez itt. Igen. Hát ez a 22. Ezt keressük. Ennek a temetőnek a túlsó végén van. Oda megyünk. A nagybetűket próbáld olvasni. Ha ezt valaki el tudja olvasni, akkor megvalósul. El tudjuk olvasni. Na, hadd nézzem. Ez lesz az. Ja, Istenem. Ez nem a? Na, akkor menjünk oda. Igen. Nem vagyok jól, apukám. Menjünk vissza az autóhoz, vagy egyelőre meg maradunk? Nem tudok menni sehol se. Nagyon rosszul vagyok. Kapaszkodj belém. Várjak is. Ne próbálj. Óvatosan, óvatosan. Óvatosan. Fogd a fejét. Pillanat, csak jöjjön pár kocsi. Pista bácsit néhány napig kórházban kezelik, aztán visszarepül Angliába. Londonban fél évvel később találkozunk, ahol kiderül, hogy noha dédapja sírját azóta sem találják, egészségi állapota miatt Pista bácsi nem keresheti tovább. A múltkeresés így véget ér. Buckingham Palace. Nagyon jó. Aki nem tudja, ne is tudja, meg is ne is próbálja. De én odaadnám az egész vagyonomat, ha látásomat visszakapnám. Mindent. Ez rosszabb, mint akármilyen más betegség. Ember nem lát. Ő, aki világ életében aktív volt, nem tud mit csinálni magával. Írni nem tud, olvasni nem tud,
televíziót nem látja. Vagy például fésülködni, ami mindennapos dolog, ugye? Ha meg akarok fésülködni, nekem választékom volt, amióta az eszemet tudom. Kicsi gyerekkoromtól kezdve. Választékot elválasztani, hát az hogy megy? Az is megtanultam, egyedül fésülködök. Most nem tudom, jól vagyok megfésülve, vagy rosszul vagyok megfésülve, a választék rendben van-e, vagy sem. Rendben van. Akkor csinálom. És én biztos vagyok benne, hogy nem vagyok egyedüli. Abban is biztos vagyok, hogy vannak emberek, sokkal nagyobb problémájuk van. Csak én hiszem azt, hogy az enyém a legnagyobb. De hát mindenki a sajátját érzi. Mindenki a sajátját érzi. Aztán abban a periódusába kerültem az életemnek, amikor hívják a Kelvin Zsuzsát, és körülnézek, és akkor azt kérdezem, hogy ki az. Az ember elfelejti saját magát, amikor ilyen helyzetben van. Emlékszem, hogy Máté Szalkán még ez mikor volt? Május. Akkor még én láttam. Akkor még én olvastam. Meg itt van a könyvem az éli szekrényemen, akkor még én olvastam az utolsó könyvemet, amit félbe maradottam. Azóta is ott van. Mi? Keltákról van szó. Kelták. Ez volt az utolsó könyvem. Próbálom neki mondani, hogy a nagypapa a 109 évig élt, 20 éve már vakon, és hogyha megkapta a gényeit arra, hogy megöregedjen, talán a Jóisten szeret, és nem tudom mit mondjak, olyat, amiben valamilyen fajta igazság is van. Tehát ő 109 éves volt. Hát ő neki joga volt nem látni. Ugye? Én még ettől egy kicsit messze vagyok, bár 82 év sem kis idő, nagyon sok ember elmegy, nekem barátaim, a zöme itt hagyott, mind elment. Megpróbálok én a szemed lenni, ami hiányzik. De nem menj közel nekem. Nem látom. Ha balra nézel, akkor meg látod itten a különböző cipőket, férfi, női, de még gyerek is, borzalom. Kicsi gyerek, nagy gyerek, öregek, fiatalok, itt minden van. Nem válogattak. Nem válogattak. Akit ők úgy gondolták, hogy patkányok vagyunk, Igen. és azt lehet ölni. Ők voltak az emberek. Ők voltak az emberek. Mindnyájan rohanunk, mint a kis őrültek, azt se tudjuk, hogy rohanunk az élettel. De 50-en túl majdnem mindenkiben elkezdődik ez a kérdés, hogy miért volt ez, miért volt az, és meg akarja tudni, hogy ki volt, mi volt. Nem mindenki Kossuth Lajos, vagy Michelangelo, de azért lelkünk van, kicsi emberek vagyunk.